Nem sokkal azután, hogy Coryval aktívabban elkezdtünk edzeni a bajnokságokra, bukkant fel ez a fantom a semmiből. Először engem szállt meg a dueldiskemen keresztül, majd hiába győzte le Erik, a fantom életben maradt, így Cory jelentette az esetet egy szervezet felé, akik foglalkoztak már hasonló ügyekkel. A probléma csak azzal volt, hogy ez a szervezet egy teljesen másik dimenzióban helyezkedett el. Ne kérdezzétek, én magam sem tudom, hogy ez hogy lehetséges, a lényeg az, hogy a fantom létezett, és továbbra is csak menekült, mert Cory és BZ terve nem vált be. Cory! Cory! Mi történt? BZ, a fantom menekülni kezdett az erdőben. A francba! Ugye nincs semmilyen élőlény vagy ember a közelben? Nem tudok róla, hogy lenne. Erősítésre van szükségem. Ide hívom Garyt. Ez egy eszméletlenül kockázatos döntés. De nincs más választások. Én is intézek valamit. Mi a frászt művelsz, Fantom? Darkness, ezek túl erősek. Nem bírok velük, engedj vissza az ányvilág. Nem, neked ott van a helyed. Jelenleg én is tehetetlen vagyok, amíg vissza nem erősödöm, magadra vagy utalva. Okkal helyeztelek el abban a dimenzióban. Te fogod bebiztosítani az uralmam abban az esetben, ha még egyszer elbuknék Tamásék ellen. Cory, hát nem sikerült legyőznöd? Ugyan már, Gary, persze, hogy sikerült legyőznöm. De a gyáva féreg menekülni kezdett. A fantom az utolsó erőfeszítéseit felhasználva egy hatalmas szörny formáját vette fel. Mi a franc volt ez? Átkozott szívós férjek, az ányvilág hatalmával szemben kevesek vagytok mind. Sosem fogtok megszabadulni tőlem. Cory! Hallasz? Állítólag megérkezett hozzátok egy párbajozónk. Látod őt? Igen. De BZ, és mi a franc folyik itt? Mindent el fog nektek magyarázni. Győzzétek le azt a fantomot. 2 dimenzió épsége a tét. Srácok, jól vagytok? Te meg ki? Óbis vagyok. A másik dimenzióból érkeztem, ahonnan a segítséget kaptátok, a fantom ellen. Ó, értem. Szóval BZ szövetségese vagy. Az ő oldalukon állok, igen. Pár évvel ezelőtt a mi világunkban is felbukkant egy sötét erő, ami rengeteg felfordulást okozott. Úgy hívták, hogy Darkness. Micsoda? Egykor sajnos engem is az irányítása alá vont, és sok mindent láttam, hogy miket megtesz a céljai elérése érdekében. De a barátaim elintézték őt. De úgy néz ki, ezzel még nincs vége. De várj, hogy érted azt, hogy a ti világotok van? Ezt most nincs időm elmagyarázni. Tennünk kell valamit ez ellen az izé ellen. Tudom, hogy mindketten le vagytok gyengülve, de akkor is minden erőnket bele kell adnunk, hogy legyőzhessük. Így van. 3-an kellünk, hogy meg tudjuk állítani. Fogjunk össze. De itt már a következő helyzet vázolódott fel. 3 erős párbajozó, 1 erős szörny ellen. Jó van, srácok, idézzük meg a legjobb szörnyünket, 1 kör alatt. Én kezdem! Kijátszom az Unia hangár mezővarázslapomat, amivel a kezembe veszek egy Assault Core a pakliból. Utána megidézem speciálisan Photon Thrasher, utána pedig normál idézem Assault Core, aminek a hangár képességével alácsatolok egy Buster Drake-et. Utána a 2 lényemet összefordítom, és megidézem Ujintei Tsukuyomi-t, mivel Buster Drake a temetőbe került. Így a kezembe vettem C Crashfire a pakliból. Utána pedig felhasználom Tsukuyomi képességét. Kiveszem alól a Assault Core, majd az összes lapomat eldobom a temetőbe, majd húzok 2 lapot. Most már minden tökéletes, mivel a temetőbe került A, B és C. Kivonhatom őket, és megidézhetem a legújabb szörnyemet, ABC Dragon Buster! Végezetül felszerelem az ABC Dragon Buster a United We Stand
varázslapommal. Minden lent lévő szörnyem után 800 támadó pontot kap, vagyis a támadó pontja 4600-as. Én végeztem. Akkor én jövök. Aktiválom a tuningot. Ezzel kézbe veszem a pakliból a Junk Synchront és le kell dobnom a paklim felső lapját, ami egy Junkuribo volt. Kijátszom a Synchro Chase nevű folyamatos varázskártyát. Erre később lesz szükségem, mivel most normál idézem a Synchron Carriert, akinek a képességével, hogyha Synchron szörnyet idézek, még egy normál idézésem lehet. Megidézem Junk Synchront, akinek a képességgel visszahívom a temetőben lévő Junkuribót. És most Junk Synchront összehangolom a Synchron Carrierrel, hogy Synchro idézhessem Junk Warriort! A Synchro Chase miatt a temetőből visszajön a Junk Synchron, majd mivel lett egy Synchro lény a pályámon, így a kezemből lejöhet a Synchron Rezonátor is. Most Junk Synchront összehangolom Junk Warriorral, és Synchro idézem Colossal Fightert! Majd, mivel a Synchron Rezonátor egy tuner szörny, ezért összehangolom Junkuribóval, egy Formula Synchronra, akivel húzhatok egy lapot. Ez az, Geri, csak így tovább. És most a két Synchro szörnyemet is összehangolom, hogy Synchro idézhessem Stardust Warriort! Ebben a srácban aztán van potenciál. Jó hasznát vennénk az ágypárbajozók ellen. Akkor én jövök. Normál idézek egy Cyber Dragon Core. Effektjével kezembe veszek egy Cyber Emergency-t. Majd aktiválom a Machine Duplication, és megidézek a pakliból két Cyber Dragon. Aztán kijátszom az Emergency. Az Emergency-vel kezembe veszek egy Cyber Laser Dragon. Majd jöhet a legerősebb lapom. Power Bomb! A pályáról és a kezemből összesen 6 képtípusú szörnyet olvasztok össze. Jelenj meg! Chimera Attack, Over Dragon! Mivel a Power Bomb-dal hívtam le, így a támadó pontja 9600 lesz. Támadás! Sikerült. Végleg eltűnt. Jól látom? A Phantom párbaj energiája eltűnt. Ügyesek voltatok, srácok. Többé nem fog visszatérni. Szép volt, srácok. Valóban tehetséges párbajozók vagytok. Hát, nélküled nem sikerült volna. Akkor, ha jól sejtem, az árnypárbajozók kóra ezzel végre lejárt. De várj, mégis mik ezek az ánypárbajozók, meg mi az, hogy másik világ? Nem bírsz a kíváncsiságoddal, igaz? Sajnos egészen pontosan mindent én sem tudok. Nem volt egyszerű ide teleportálni, viszont megmernék rá esküdni, hogy téged már láttalak valahol. Vagy ha nem is téged, egy hozzád nagyon hasonló embert. Ha? Geri, ő valóban egy másik világból jött. Úgy képzeld el ezt, mint egy tükröt. A másik oldalon szinte minden ugyanúgy néz ki, és az idő is ugyanott jár. De az események másképp alakultak. És minden embernek van egy alter egója, aki személyiségileg eltérhet a miénktől. Másik dimenzió, alter egók, egy alternatív világ. Az biztos, hogy Óbisék világában állítólag én is egy árnypárbajozó voltam, akit még annak idején győzött le egy Smirko nevű párbajozó. Servus Obis. Es ist unüblich, dass du mich aufsuchst. Wie kann ich dir helfen? Smirko, elvileg rád küldtek egy ánypárbajozót Darkness felbukkanása után az istenkártyákért. Egy fiatal fehérhajú srác, én Szent Gír paklival. Normalerweise erinnere ich mich an jeden Duellanten, mit dem ich jemals gekämpft habe. Ich glaube, der, den du meinst, heißt Felix. Pontosan, már nem emlékeztem a nevére, de muszáj megkérdeznem. Biztosan elintézted őt? Ich habe ihn im Duell geschlagen. Danach ist sein Körper verschwunden. Warum? Was ist passiert? Ist er zurück? Értem. Nem hinném, hogy visszatért, de erről meg akartam bizonyosodni. Köszönöm. Bár ha ez valóban így volt, akkor hogy lehet, hogy ezt nem hozta fel, amikor találkoztam vele? Na mindegy is, pörögtek tovább az események, tesztelgettük a dimenzióutazást, de sajnos a mi eszközeink erre nem voltak olyan effektívek, mint BZ-jéké. Csupán 1 órát tudtunk a másik dimenzióban tartózkodni, de végül sikerült a másik dimenzióban találkoznom életem egyik legfontosabb személyével, Bencével. Amúgy a múltkor tök jól működött a dual disk rendszer. Pontosan 1 óra múlva visszaküldött téged ide. Igen. Hú, amúgy eszméletlen menő élmény volt. Mármint a dimenzióugrás, vagy találkozni Bencével? Mindkettő. Bence elképesztő szinkro párbajozó.
Mesélj el mindent. Mi volt? Aktiválok egy folyamatos varázskártyát. Resonant Destruction. Állj! Felfedem a csapdalapomat! Call of the Haunted! Mi? Ezzel visszahozhatom a temetőből Steve Synchron támadóállásban. Az ő képességét pedig már ismered. A te körödben is szinkron idézhetek. Mégis milyen 7-es szintű szinkronlény menthetne meg ebben a helyzetben? Az utolsó szörny az extra paklinkban. Jelenj meg, Black Rose Dragon! Szóval ő maradt a végére. Black Rose Dragon. Pusztítsd el az egész pályát. Sajnálom, Gary. Red Nova Dragon nem pusztítható el az ellenfél kártya effektjei által. Így védtelen maradtál. Azt a rohadt! Ez tényleg izgalmas lehetett. Nem számít, hogy vesztettem. Bence egy igaz párbajozó. És valami olyasmit bízott rám, amit egyszerűen nem tudok elhinni. Ne szomorkodj, Gary. Nagyon jó szinkron párbajozó vagy. Én egy kicsit magasabb szinten állok, hisz én nyertem meg a legutóbb a Duel Tournamentet. De ha eleget gyakorolsz, simán felérhetsz az én szintemre. Sőt! Köszönöm. Viszont azt még el szeretném mondani, nagyon hálás vagyok, amiért kiirtottátok Darkness egyik klónját a világotokban, és a társaddal nagyon sokat segítettetek BZ-nek. Engedd meg, hogy támogassam a fejlődésed egy kártyával, amit én régen nagyon szerettem, de most már nem használok. Gyakorolj vele nyugodtan, szerintem tökéletesen bele fog illeni a paklitba. Ez elképesztő, már most imádom. Köszönöm szépen. Baszta! Ezt a szinkrólényt még sosem láttam. Én sem, és megmondom őszintén, az adatbázisunkban sincsen róla semmilyen információ, úgy tűnik, hogy a világunkban ez az egyetlen darab. Hát ez nagyon király. Mindent el fogok egyébként követni, hogy fejlődjek, és egyre jobb szinkrópárbajozó lehessek, hogy felérhessek Bence, aztán később pedig Tamás szintjére. Tamás? Az meg kicsoda? Az egyetlen párbajozó a másik dimenzióban, aki még Bencénél is erősebb, és ő birtokolja a 3 kékszemű hósárkányt. Akkorra már bizony tudomásomra jutott, hogy van náluk egy még Bencénél is erősebb párbajozó, akinek fontos szerepe volt az árnypárbajozó kiírtásában. Na, mi a helyzet, haver? Gáz van. BZ-t nem tudom elérni. Teljesen megszakadt a kontakt. Pedig láttam a rendszerben, hogy valami nagyon nincs rendben náluk. Micsoda? De hát Tamásék legyőzték az összes pendulumlovagot és árnyjátékos, nem? Úgy tűnik, még nincs vége. Darkness az árnyékvilágban életben maradt. Hogy mi? De hát, Cory, egyértelmű, hogy mit kell tennünk, nem? Nekem most a nővérem mellett a helyem. Hiszen ez teljesen érthető. Nem is neked kell egyedül szembeszállnod vele. Küldj át engem, mint a múltkor. Még mit nem? Azt meg végképp nem akarom. Nem hiszem el, hogy Darkness egy másik világban van, és még így is ekkora szenvedést okoz nekünk. Beléd ugyanakkor a hősiesség szorult, mint ami belém is. Ezért érzed ezt. A fantomot már elég régen elintéztük, a mi világunkban nem juthat be többé Darkness. Engedd, hogy megpróbáljak legalább segíteni. Tudod jól, hogy nálam van Bence szinkrósárkánya, és hidd el, hogy elég jól kitapasztaltam már a használatát. Nélküled nem tudok egy ekkora dimenzióugrást végrehajtani. Mindenképp kell lesz hozzá. Franz. Ugye tudod, hogyha Bella nem lenne kórházban, akkor én mennék, ugye? Persze, hogy tudom, hisz ez egyértelmű. De bíznod kell bennem. Legyen. Meg ne hajj nekem.
Ha megint veszíteni mersz, utánad megyek és én végzek veled. A rendszert már ismered. Annyi változás történt, hogy sikerült kitolni a limitet 2 órára. Rendben, remélem elég lesz. Hazaugrok a dual diskért és felkészülök. Várj meg itt. A Link háború. Életem egyik leghatalmasabb harca, ahol végre megvolt a saját szerepem, és sikerrel jártam. Óbis mellett harcolhattam, addigra már úgy tekintettem rá, mint egy régi barátra, hisz neki köszönhettem azt is, hogy megismertem Bencét. A háborút megnyertük, mindenki örült, aztán Óbis a szemem láttára porlatt el, és a 2 órás limit pont akkor járt le. Szörnyen aggasztó és idegörlő pillanat volt, mert ezt a dimenzióugrást nem lehetett csak úgy megismételni. Később Smirkótól tudtam meg, hogy Óbisnak semmi baja, és az ánypárbajozó kora végleg lejárt. Lassan 8 éve is van már, hogy ez az egész megtörtént. Azóta békés minden. Párbajozgattam, bajnokságokat nyertem. Kori a párbajfejlesztői cégnél dolgozik az apja mellett. Ők tisztában voltak a céljaimmal, ezért hosszú idő alatt ugyan, de elkészítették nekem az első saját 12-es szintű szinkrószörnyemet. Azóta egyszer sem kíséreltem meg párbajban megidézni, mert ezt a szörnyet csak is egy párbajozóval állíthatom szembe. Senki más nem jöhet szóba. Geri, te mit keresel itt? Darkness legyőzés óta nem láttalak. Szerencsére azóta nem volt semmilyen sürgős eset, ami miatt ide kellett volna utaznom. Azt hallottam, hogy legyőztetek Fantomot a saját világotokba. Ezt köszönöm, mert Darkness nem erősödött fel. Szívesen terültem. Most viszont egy fontos ügyben kerestelek meg téged. Talán nem is tudtál róla, de időközben a példaképen lettél. Számos párbajodot láttam, hogy milyen stílusban és stratégiával végeztél, rengeteg árpárbajozóval és gonosztevővel. És ez motiválta arra, hogy én is egyre jobbá váljak. Ugyan minket nem fenyegetett kora veszély sosem, de ettől függetlenül nem adtam fel, és egyre jobban erősödtem, és próbára szeretném tenni magam. Kérlek, párbajozz ellenem teljes erőbedobással. Hát igazság szerint, még ez a Darkness-es felfordulás előtt én Bencenek már megígértem, hogy többet nem fogok párbajozni, de a tetejét cserébe ezt az utolsó kihívást még elfogadom. Akkor párbajozunk. Elfogadtad a kihívásom, úgyhogy kezdjél csak nyugodtan te. Milyen rendes tőled, Geri? Lássuk akkor, mit tudsz. Akkor kezdem, megidézem Summoner Monkot, elfordul védelmi állásba, a kezemből kidobom Return of the Dragon a temetőbe, és a pakliból megidézem Duxot. Dragonity? Szóval a régi paklidat hoztad ellenem. A legtöbb párbajomat ezzel a paklival nyertem. Mindig folyamatosan fejlesztettem, úgyhogy ne hidd, hogy könnyű dolgod lesz. Szóval kiátszom Cards of Consonance, kidobom Wisestone of Legendet, húzok 2 lapot, majd kapok egy hósárkányt. Ezután kiátszom a pályalapomat, Dragon Revive, a húzott hósárkányt kidobom a temetőbe, és ezért cserébe megkapom Phalanxot. Kiátszom a Vantolban, kidobom a kezemből Phalanxot, cserébe a pakliból megidézem Maiden with Eyes of Blue. Ezután társulom hozzá a Wonderlandet, ami azt jelenti, társul hozzá egy lap. Tehát lejárt a paklimból a második hósárkány. Én ezt a lapot el is küldöm, ugyanis a Wonderlandet elküld a temetőbe Maidennel együtt, pluszhatok 2 lapot. Dux képességgel Phalanx visszajön mögé a temetőből, majd megidéztem speciálisan. Összeszinkrózom őket, lejön Dragon Knight Luin is visszahozza Phalanxot, és tovább szinkrózom Stardust Dragonnál. Nem tudom, számoltad-e Geri, de normál idézésen még nem volt. Megidézem a második Duxot, majd overlay-elem Monkkal, és X-Inszőhoz idézem Kivin Dragon Jin. Az
Az ő képességével visszahozom hósárkányt, de ne felejtsük el, hogy amíg a mezőn van, a sárkányai nem pusztulnak ki a csatában. A két hósárkányból pedig X-hoz idézem Hope Harbinger Dragon. Szóval felsőbbrendű lapokat tettél bele. Felsőbbrendű, miért nem hívjátok csak Y-Z szörnyeknek? Na mindegy, te jössz, Geri. Akkor én jövök. Aktiválom a Foolish Burial-t. Hope Harbinger Dragonnal megállom a spellt. Akkor aktiválom a Pot of Desires, banisolom a paklim felső 10 lapját, de így húztatok 2 lapot. Mivel van egy 5-ösnél magasabb szintű szörnyed, ezért speciálisan megidézhetem Junk Giant-et. Majd normál idézem Junk Encore, és a 2 szörnyem összehangolásával szinkro idézhetem Stardust Dragont. Majd jöjjön a Synchro Rumble, ezzel a temetőből a Junk Encore-t védelmi állásban speciálisan visszaidézhetem a pályára. Aztán Synchro Overtake, ezzel felmutatom az extra paklimból a Jet Warrior-t, és így a pakliból egy Jet Synchront megidézhetek speciálisan. Majd jöjjön a mezővarázslapon Starlight Junction. Ennek a képességével a pályáról feláldozhatom a Junk Encore, így a pakliból speciálisan megidézhetek egy Stardust Synchront. A Stardust Synchron képességével a pakliból a kezembe adhatok egy Arriving Light-ot. Most a Jet Synchront a Stardust Dragonnal fogom összehangolni, és megidézek egy szép új szinkrósárkányt, Powerful Braver Dragon. Az ő képességével azonnal rácsatolhatok 3 különböző felszerelés varázslapot egyenesen a pakliból, majd erre a hatásra rácsénelődik Jet Synchron képességei, vagyis egy Junkmailt is a kezembe vehetek. Aztán a Braver Dragon második képességével leküldöm alóla a Moon Mirror Shield-et, és így hatástalaníthatom a Queen Dragon Jin képességeit. Vagyis a sárkányai újra elpusztíthatóak csatában. Aztán a Moon Mirror Shield miatt veszítek 500 életpontot, de visszamegy a pakli aljára. Majd kijátszok egy One for One-t, kidobom az imént kézbe vett Junkmailt, de így speciálisan megidézhetek a pakliból egy Tuning Belt. Aztán a Stardust Synchront a Tuning Bell-rel hangolom össze, megidézem Junk Speedert, akinek a képességével 3 különböző szintű szinkron szörnyet idézek meg a pakliból. Ezek lesznek Will Synchron, Mono Synchron és Revolution Synchron. Aztán a Tuning Bell-rel húztatok egy lapot. Kijátszom az Arriving Light-ot, és így a pakli tetejére teszek egy Stardust Worm-öt. Aztán a Will Synchront a Junk Speederrel hangolom össze, hogy szinkro idézhessem Satellite Warrior-t. Aztán jön az ő képessége. 2 lapot szedhetek le nálad, ami nem lesz más, mint a Dragon Ravine és a Number 38. Háj! Mivel a képességet kártyákat pusztítaná a térfelemen, kivonom Stardust Dragon és megállom azt a lapot. Az Arriving Light képessége miatt húzok egy lapot, a Satellite Warrior pedig visszaidézi Stardust Dragont a temetőből. A kezemből speciálisan leívok egy Stardust Worm-öt, viszont banisolnom kell, hogyha elhagyja a mezőt. Őt össze is hangolom a Mono Synchronral egy Formula Synchronra, akivel húzhatok egy lapot. Aztán mivel van egy Stardust szörnyem, ezért a Junkmail is visszajött speciálisan a temetőből. Majd a Formula Synchront a Stardust Dragonnal hangolom össze. Szinkro idézem Shooting Star Dragont! Az ő képességével felmutatom a paklim 5 felső lapját, és ahány tuner lap lesz közöttük, ez a sárkány annyiszor fog tudni támadni. Ez bizony 2 támadást jelent. Üsd le a Hope Harbingert! A második támadásával elpusztítom! Braver Dragon, pusztítsd el a Jint! Belépek a második főfázisomba. Tamás, most valami olyat mutatok neked, amit esélytelen, hogy valaha is láttál. De mégis a te legendás szörnyedre van szükség hozzá, hogy megidézhessem. Micsoda? Aktiválom a Monster Reborn-t! Így a te temetődből szeretném elkérni a kékszemű hósárkányt. És most a drágalátos kékszemű hósárkányodat összehangolom a Junkmail-lel és a Revolution Synchron. Hyper Synchro idézés! Jelenj meg Blue Eye Spirit Ultimate Dragon! Micsoda? Lehetetlen. Van arra egy olyan kék szemű, amit nem ismerek? Hozd ki a maximumot magadból.
Hogyha képes vagy leszedni ezt a sárkányt, akkor méltó vagy a győzelemre. De jobb, ha vigyázol, mert egy ekkora szörny sosem jön képességek nélkül. A Junkmail képessége miatt csatában sem fogod tudni megsemmisíteni. Te jössz. Akkor én jövök. Húzok. A pályalapom képességét aktiválom, a kezemből kidobom Whitestone of Ancient-et. A Spirit Ultimate Dragonnal negálom a Dragon Rabint, és így növekszik a támadópontja. Hiába negáltad, Ghostból akkor is eldobom a Stone. Majd, amit negálnod kellett volna, az a Pot of Resurrection, 5-et visszakeverek a temetőből Paklimba, és húzok 2 túlapot. Ezt a 2-t pedig rögtön szetelem is a varázs csatalapzónába, és hogy véget ér a köröm, Stone miatt a Pakliból lejön White Spirit, ő pedig kivonja a United Withstand-et. Hát jó, te jössz, Geri. Látom, most már nem tudtál annyi mindent csinálni, mint az első körben. A köröd elején aktiválok egy trappet, Dinomorphia Shell, vagyis kapok egy 3-medres védőszörnyet, és ebbe a körbe csak ezt támadhatod. Legyen hát. Ultimate Dragon, üsd le a tokent! Shooting Star, pusztítsd el a Stardust Dragonját! Braver Dragon, üsd ki a Dragon Spirit of White-ot! Szetelek egy lapot és végeztem. Hát Geri, azért a te köröd se volt túl hosszú. Aktiválom is a második Pot of Resurrection. Nem fogom hagyni, chainelem a Spirit Ultimate Dragon képességét és... Nem fogod negálni, ugyanis aktiválom az Infinity Permanent, és negálom a Dragont és a mögötte lévő lapot is, így a Pot of Resurrection képessége végigmegy. 5 lapot megint visszakeverek a pakliba, és húzhatok 2 ujjat. És az egyik nem más, mint a Snatch Spear. Ezt nem hiszem el. Vagyis a Blue Eye Spirit Ultimate Dragonra rászerelem, és így átáll az én oldalamra. Rendben, kivon a temetőből Ancient-öt, és a kezembe veszem a hósárkányt, de azt ki is dobom a Dragon Revive-nak. Így a kezembe veszem a harmadik Duxot, akit megidézek, visszahoz a Phalanxot, szinkronizálás a második Ruit, aki szintén visszahoz a Phalanxot, és megidézem Chaos Ruler. Majd aktiválom is Chaos Ruler képességét. Chainelem a Braver Dragon képességét. Leküldöm alól az utolsó felszerelést, de így negálom a Chaos Rulert. Negáltad? Nem probléma. Spirit Ultimate Dragon, támad meg Shooting Star Dragon! Állj! Kivonom a Shooting Star, hogy negáljam a támadásod. Micsoda? Na mindegy. Chaos Ruler, támad meg Power Tool Dragon! A kör végén a Shooting Star visszatér a mezőre. Hát jó, vége a körömnek. Stardust Worm-öt speciálisan visszaidézem a temetőből, de banisolnom kell, ha elhagyja a mezőt. Állj! A kör elején aktiválom a Maxét. És akárszor speciális idézel, én húzni fogok egy lapot. Maxi? Most komolyan, Tamás! A Revolution szintot visszahívhatom a temetőből, viszont egyes szintűként, ami nekem éppen kapóra jön, mivel így összehangolhatom a már pályán Stardust Worm-el a második formula szinkronomra, akivel húzhatok egy lapot, viszont erre rácsénelem a Synchro Chase képességét, vagyis ismét visszahívhatom a Revolution szintot a temetőből, ezúttal a normális szintjeivel, aztán az Arriving Light hatása miatt húzok egy lapot, majd a Revolution szinkron nem marad sokáig, mivel feláldozom, hogy a temetőből visszahívhassam a Stardust szinkront. A Stardust szinkron képességével kézbe veszek egy Majestic Absorption-t, amit aktiválok is, vagyis a Blue Eye Spirit Ultimate Dragont rácsatolhatom az én Shooting Star Dragonomra. Állj! Spirit Ultimate-tel megállom Absorption képességét. Nem baj, legalább itt kivételtem a negálását. Aktiválom a tuningot, a pakliból a kezembe veszem a Junk szinkront, és ledobatom a felső lapomat, ami természetesen egy Kribolt Hatcher volt. Normál idézem a Junk szinkront, akinek a képességével a temetőből visszahívhatom a Tuning-vert, akit összehangolok a Stardust szinkronnal. Szinkro idézem. TG Hyper Librariant. A Tuning-ver miatt húzhatok egy lapot, majd mivel van Tuner szörnye pályán, ezért a Kribolt Hatcher is visszajött a temetőből speciálisan, akit egyből össze is hangolok a Junk szinkronnal, egy Junk Warriorra, majd a TG Hyper Librarian képességével húzhatok még egy lapot. A 3 szinkro szörnyet összehangolom! Még egy 12-es szinkro. Hyper szinkro idézés! Jelenj meg! Shooting Quasar Dragon! Szóval egész eddig őrizted és használtad Bence kártyát. Ez tiszteletre méltó. Ez a sárkány mindennél fontosabb számomra. Az ő segítségével jutott el a paklim erre a szintre.
Itt az ideje, Tamás, hogy a szakadék szélére kerülj! Shooting Quasar Dragon, pusztítsd el a Chaos Rulert! Szedek 2 lapot, és te jössz. Köszi Geri a sok specializést, úgyhogy én jövök, most már 10 lap van a kezemben. Aktiválom a Silver Strike, és a temetőben lévő hósakány lejön a mezőre, majd aktiválom a polimerizációt, és a kezemben lévő másik 2-vel összefúziózom. Állj! A Quasarral megállom a polimerizációt! Nem úgy van az. Spirit Ultimate megállja a Quasar képességét. Lejön Blue Eyes Ultimate Dragon. Aktiválom a Dragon Rewind, kidobom a kezemből Black Luster Soldier-t, majd a pakliból kidobom Light Pulsar-t. Light Pulsar visszajött a temetőből, cserébe kidobok 2 másik lapot, ami lemegy a temetőbe, Light Pulsar visszatér. Majd kijátszom a Wingbeat of the Giant Dragon. Nem megy az olyan könnyen. A Shooting Star Dragon, megállhatom a Wingbeat-et. Elpusztította egy lapot a térfelemen, ezért Jet Dragon visszajön a temetőből a térfelemre, és más lapom így nem pusztult el. Majd Ultimate Dragon megtámadja a Shooting Star Dragon. Kivonom a Shooting Start, hogy megálljam a támadásod. Nem számít. Spirit Ultimate. Akkor támadj! Felfedem a folyamatos csapdám. Following! Ennek köszönhetően nem pusztíthatod el a Quasaromat csatában sem kártyaeffektekkel. Following nem pusztítja, ugyanis Jet Dragon bevédi, majd 3 nap alatt a kezembe, azt a 3-at pedig leszedem a varázscsapdalatónál. És jöhetsz. A Shooting Star ismét visszatér. Én jövök. Aktiválok egy Book of Mood a Blue Eyes Jet Dragonra. Aktiválom a Raigekit! Spirit Ultimate megállja a Raigekit! Chain! A Quasar megállja és elpusztítja a Blue Eyes Spirit Ultimate Dragont! Chain! Forbidden! Spirit Ultimate-re társítom, vagyis nem tudod kijelölni és nem tudod elpusztítani lapok által. Aktiválom a Soul Strike-ot is, vagyis lefelezem az életpontjaimat és 6525-re nő a támadásra Ultimate Dragonnal. Spirit Ultimate megmarad. Light Pulsar elpusztul, ezért visszahozza a temetőből Red Eyes Darkness Metal Dragon. Hiszed vagy sem, de ezzel csak nekem segítettél. A Shooting Quasar Dragonnal rátámadok a Red Eyes Darkness Metal Dragonra. A Following viszont automatikusan el fogja pusztítani azt. És a Quasar az ő támadó pontjaival fog erősödni. Darkness elpusztult, ezért Jet Dragon visszajön a temetőből. Quasar! Üsd le a Blue Eyes Spirit Ultimate Dragont! A támadásnak aktívom az utolsó lapomat, Jarrow Green, és húztatok egy lapot. Ami nem más, mint Honest. Így megkapja a támadását Spirit Ultimate, és visszatámad. Ezt nem hiszem el! Te jössz. Tényleg sokat fejlődtél, Geri? Nem hittem volna, hogy ilyen izgalmas párbaj lesz. Minden ezen a húzáson múlik. Kijátszom az Advanced Draw-t! A Shooting Quasarral negálnám az Advanced Draw-t. Állj! A Quasar képességét megállom Ultimate Dragonnal, és így nő 4500-ra a támadása. Majd kijátszom a Card of Constance, kidobom a kezemből Wildstorm-nak Ancients, és ez azt jelenti, hogy húzhatok még 2 új lapot. Ancients a temetőből, és visszaveszem a kezembe a hósárkányt, amit Trade-innel együtt ki is dobok, így húzhatok 2 újabb lapot. Mivel korábban a Dragon Revive miatt kidobta a Black Luster Soldier-t, kijátszom a Dragon Smear-ot, ezért kivonom a temetőből Black Luster Soldier-t, az Ultimate Dragon, és leívom Dragon Master Knight-ot. Micsoda? Majd jöjjön egy érdekes. Kijátszom a Pot of Christmas, vagyis két Stone és Ultimate Dragon visszakeverem a pakliba, és ezért húzhatom egy van. Tökéletes! Aktiválom az Ultimate Fusion, és a 3 ósárkányt a temetőből visszakeverem a pakliba, és megidézem Ultimate Dragon. Majd utolsó lapom a Neutron Blast, vagyis a Ultimate Dragon ebbe a körbe 3-szor támadhat, és nem aktivált semmilyen lapot. Támadok! Én nem erre számítottam, de valóban ez egy izgalmas párbaj volt. Igen, én is így gondolom, és számomra egy tökéletes zárópárbaj. Zárópárbaj? Igen. Életem utolsó párbaját mindenképp a példaképem ellen szerettem volna játszani, szóval hálásan köszönöm. Erre meg végképp nem számítottam. Ha szabad kérdeznem, miért döntöttél így? Nos, más fontos dolgok kötik le a mindennapjaim. De őszintén nagyon fog hiányozni a párbajozás és a sok izgalmas kaland. Értem, Geri. Sok sikert, meg ne felejtsük, hogy itt van még nálam a szinkros sárkány, amit elloptam tőled. Tartsd meg, Tamás! A sors is úgy akarta, hogy nálad kössön ki, szóval legyen ez egy ajándék egy másik dimenzióbeli baráttól.